Fogok szerepelni benne! Te fogod. Ülj le. Ülj le, te meg. Ülj le, Miska. Mi van? Akkor top volt. Rávertem. Semmi. Dobálja, rátegye meg azt a nagy battagón. Rosszant papszakállatot. Dobálok. Hol a ceruza? Ahhoz a telefon dobálni. Na, mutasd! Mutasd! Hát úgy is kolbászt vele. Hello, Chris! Kac, kiskukac! Neked lesz. Bomba 9. Majd azt mondom, levegy. Vitted el elfele, kenyom. Az enyém. Ne, amely. Na Miska, azt szeretném mondani, hogy tudjál róla, hogy oda jár a Robi. Ott alszik. Kurelunk, beköpködöm neki. Azt ezt kimondja. Én mondom. Nem mondod, olyan! A tiéd! Mi a fasz, bárki kis kötő? Nem, azt a kis kötő. Nem 18 ezer, és ezt 20 éven azért számára nem ajánlok. Annyi baj legyen. Minek? Minek a tartója? Ja, tartója, nem tudom. Tartó. Ez a kinyo. Tinyo, No. Mi van, me? Mi van, te kenyavlás? Ülj le. Nom. Mi? Szúrja még magadba. Még ennyi van. Már te jó, dar. Jött egy szalvéta. Kiállom a ablakon, faszomba. Olvasra jól vele. Megbosszak bele, szeret. Ha mondom, hogy ez jó. Egymást basszál meg fel. Hát. A kúra száraz kuntam is. András, éljük a nehéz. Látszasz. Beéljük a hang. Jó, geci. Én az előtt hallgatom. Kessát. Ne dobálj, csak lassan, hogy lássam, hogy repül. Na. Fazidok a szakáját. Na, fogjuk le! Neked meg a fejedet. Bombasz térjükát, már rég vágom. Hát, kolbászda vág. Ezek egy szorgalmas filmek, csak rajzol. Azt szokja onnan még dobál.
Jó, nekem is nagyon az a. Ez mi a geci?